Üdvözlök mindenkit! Ez a videó azoknak szól, akik egy narcisztikus szülő mellett nőttek fel. Hogyan lehet kezelni az ilyen szülőt? Narcisztikus személyiségzavar az egy nagyon komoly mentális egészségügyi probléma, amely nagyon súlyos hatással van mind az érintettre, mind pedig az érintett közvetlen környezetére. És hát különösen nehéz helyzetben vannak azok a személyek, azok a gyermekek, akik egy narcisztikus szülő mellett nőttek fel. Akik egy ilyen szülő mellett nőttek fel, esélyes, hogy ők is valamiféle mentális zavarral, betegséggel küzdenek, de természetesen ez nem törvényszerű. Sokak életét megkeseríthette egy ilyen mérgező szülő, és felnőtt korban sincsenek vége. A mérgező szülő jelenléte az továbbra is nagyon erősen befolyásolhatja a mindennapi életünket, rengeteg frusztrációt okozva ezzel. A legjobb megoldás egy ilyen szülővel szemben természetesen a no contact, tehát a teljes megkapcsolatnak a megszakítása lenne, de sokaknál ez valamiért nem vitelezhető ki teljes mértékben. Nézzük át először, hogy mik a narcisztikus szülőnek az ismérvei. Tehát a narcisztikus szülőre jellemző, hogy a saját gyermekére tehát a saját maga kiterjesztéseként tekint, azt lehet mondani, hogy a gyermeke a saját meghosszabbított karja. A következő jelek pedig árulkodhatnak arról, hogy a szülőnk az narcisztikus. Először is meg kell említeni a kontrollt és a manipulációt. Tehát a narcisztikus szülő az folyamatosan manipulálja, irányítja a gyermekét, nem engedi, hogy a gyermeke az önálló döntéseket hozzon, felnőttként sem, tehát mindenbe beleszól, hiába a gyermeke az már 30-40 vagy akár 50 éves. Kettes az érzelmi zsarolás. Gyakran használja egy narcisztikus szülő az érzelmi zsarolást, hogy bűntudatot keltsen a gyermekében, és így elérje, hogy az a saját akaratát alárendelje a szülő akaratának, kívánságainak. A narcisztikus szülő az csak addig kedves a gyermekével, amíg a gyermeke pontosan úgy csinál mindent, ahogy ő azt elgondolta. Ha a gyermek ennek ellenszegül, vagy megmer fogalmazni bármilyen ellenvéleményt, sőt, nem is kell egy ellenvélemény. Ha a gyermek csak a saját véleményét elmerészeli mondani valamiről, és ez a vélemény ez nem egyezik meg a narcisztikus szülőnek a véleményével, hát akkor egy kíméletlen ellencsapás, egy büntetést ró a gyermekére. Érzelmileg zsarolja, megfélemlíti, a családból való kitagadással fenyegeti, csendelveri, meg még ezer más mindent csinálhat. Irreális elvárások, ez a következő. A narcisztikus szülő az irreális elvárásokat támasztja a gyermekével szemben is, és ha ezeknek a gyermek nem felel meg, akkor természetesen kritikával, degradálással illeti. Egy narcisztikus szülőnek soha, semmi és senki sem lehet elég jó, bárhogy is igyekezik a gyermeke, tehát mindig azt fogja érezni, hogy amit nyújt, az nem elég. Semmiben sem elég jó. A narcisztikus szülőnek egyszerűen, fogadd el, nem lehet megfelelni, mindig találni fog hibákat, és ezeket a hibákat garantálom, hogy a 10-szeresére fogja felnagyítani, így a gyermekének hát végére már semmi önbecsülése sem marad, hiszen egész életében egy narcisztikus szülő az mást sem érezhet a gyermekével, csak azt, hogy nem vagy elég jó. Meg lehet említeni a féltékenységet. A narcisztikusok rendkívül féltékenyek a saját gyermekükre is. Tehát itt féltékeny a gyermeke sikereire, féltékeny a gyermeke párkapcsolataira, féltékeny a gyermeke barátaira, és tulajdonképpen azt lehet mondani, hogy minden olyan helyzetre féltékeny, ami nem róla szól. Tehát nagyon gyakori, hogy egy narcisztikus szülő a gyermeke párját az különféle manipulatív taktikákkal, de valahogy idővel elmarja a gyermeke mellől. Elnyomás. A narcisztikus szülő az nem engedi, hogy a gyermeke az függetlenné váljon, folyamatosan próbálja őt visszahúzni és függővé tenni, meg lehet itt figyelni, hogy anyagilag támogatja a gyermekét felnőttként is, tehát ezzel is célirányosan egy függő helyzetet kialakítva. Ha a gyermeke az pedig nem a kívánt módon viselkedik, vagy cselekszik, vagy mond valami olyat, ami nem tetszik neki, hát akkor jön, hogy az anyagi juttatásokat, tehát az anyagi forrásokat, ezt a kis csapot, ezt egyszerűen így elzárja, tehát ezzel is manipulálva a helyzetet. Milyen hatása van egy ilyen narcisztikus szülőnek a gyermekre? Hát egy narcisztikus szülővel való együttélés az igen komoly, tehát egy nagyon, nagyon mély nyomot hagyhat a gyermek mentális és érzelmi fejlődésében. A gyermeknél
mint már mondtam, kialakulhatnak, de ez nem törvényszerű, tehát kialakulhatnak személyiségzavarok, borderline, narcizmus és a többi, illetve egyéb mentális betegségek is, depresszió, például a szorongás, az rendkívül gyakori. De ami biztosan szinte borítékolható, hogy jár egy ilyen szülő mellett, az az önbizalomhiány, tehát a folyamatos kritika és a manipuláció következtében a gyermek önbizalma az rendkívül alacsony lesz, tehát nem hisz a saját képességeiben, a saját értékében, állandóan megkérdőjelezi magát mindennel kapcsolatban. Aztán ott van a függőségi viszony, a narcisztikus szülő által kialakított kontroll és függőség miatt a gyermek az nagyon nehezen válik, leginkább sehogy nem válik önállóvá, és gyakran felnőttként is azt lehet megfigyelni, hogy függőségi viszonyokba bonyolódik más személyekkel, tehát állandóan a gyermek felnőttként is másokra támaszkodik, nem tud önállóan dönteni, nem tud önállóan élni, nagyon gyakori a kódepencia, a társfüggőség kialakulása. Érzelmi sérülések, borítékolható, sajnos elkerülhetetlen egy ilyen szülő mellett, a folyamatos érzelmi zsarolás és a manipuláció miatt a gyermek az érzelmileg rendkívül sérülékeny lesz, tehát nagyon nehezen bízik meg másokban, és hát, mint mondtam, gyakran szenved szorongástól vagy depressziótól, és a kötődési stílusa, hát természetesen neki nem tud kialakulni egy biztonságos kötődési stílus, nem tud biztonságosan kötődni más emberekhez. Nagyon gyakori, hogy egy narcisztikus szülőnek a gyermekénél elkerülő kötődési stílus alakul ki. Mi az, amit tehetünk egy ilyen szülővel? Hát a legjobb az lenne természetesen, hogy a no contact módszert alkalmazzuk. A no contact ugye az azt jelenti, hogy a teljes kapcsolatot megszakítjuk egy ilyen narcisztikus mérgező szülővel, de sokan ezt valamiért nem tudják kivitelezni. Tehát ha felismerjük, hogy a szülőnk narcisztikus, nagyon fontos, hogy lépéseket tegyünk annak érdekében, hogy megvédjük saját magunkat és javítsuk az életminőségünket. És akkor itt felírtam ide néhány pontot, ami úgy gondolom, hogy hasznos lehet, ha már a no contact módszert azt nem tudjuk alkalmazni. Tehát itt van először is a teljes elhatárolódás. Tehát sok szakértő egyetért abban, hogy a legjobb lépés az ilyen esetekben egy narcisztikus szülővel szemben a teljes elhatárolódás. Tehát ha lehetséges, akkor minimalizáljuk a kapcsolatot ezzel a szülővel, hogy ezzel is csökkentsük a manipuláció és a kontroll hatását ránk nézve a saját életünkre. A low contact módszer, tehát itt nem no contact van, hanem low contact, ennek az alkalmazása ez hatásos, tehát nem szakítjuk meg teljesen a kapcsolatot, hanem nagyon minimális kommunikációt alkalmazunk egy ilyen szülővel szemben, de viszont nem megyünk bele semmiféle játékba, semmiféle manipulációs játékba, tehát ettől teljesen elhatárolódunk. Nagyon fontos a határoknak a meghúzása, tehát ha a teljes elhatárolódás az nem lehetséges, tehát nem lehetséges a no contact, akkor nagyon fontos, hogy nagyon világos és szilárd alapokon meghúzódó határokat húzunk egy ilyen szülővel szemben, tehát ne hagyjuk, hogy a szülő az beleavatkozzon az életünknek a minden területébe, tehát meg kell tanulni nemet mondani, a nem az egy egész mondat, és teljesen rendben van, ha nemet mondasz valamire, tehát én azt mondom, hogy tanulj meg nemet mondani. Támogatói hálózat kialakítása, keressünk támogató barátokat, rokonokat, vagy akár terapeutát, ők segíthetnek feldolgozni ezt a rendkívül nehéz helyzetet, és támogatni minket ezekben a nehéz időkben. Az, hogy te milyen emberekkel veszed magad körbe, az rendkívül fontos, tehát én azt mondom, hogy a károgó, negatív embereket, azokat egyszerűen mellőzd, vágd ki az életedből, és vedd magad körbe pozitív emberekkel, ugyanis az, akikkel te körbeveszed magad, az ragályos. Nagyon fontos az önfejlesztés és az önismeret, tehát dolgozzunk önmagunkon, hogy megerősítsük az önbizalmunkat, a képességeinket. Az önismereti munka az segíthet abban, hogy felismerjük a saját értékeinket, a saját képességeinket, és hogy függetlenedjünk a narcisztikus szülő hatásától. Viszont ez az önismereti munka, ez nem egy ilyen és könnyű valami, tehát ez arról is szól, hogy egyben felismerjük a saját gyengeségeinket, a hiányosságainkat, a korlátainkat, tehát hogy mely területeken kell dolgoznunk önmagunkon, akár egy szakember segítségével. Az önismeret az nagyon sok esetben ez fájdalmas felismeréseket hozhat, tehát mik azok a dolgok, amikkel nekünk szembe kell nézni, és dolgozni ezeken, hogy a jövőben majd egy kiegyensúlyozottabb és boldogabb életet élhessünk. A terápia segített feldolgozni a múltbeli sérüléseket és egy új egészségesebb mintákat kialakítani. A terapeutával való munka az segít abban, hogy megértsük a narcisztikus szülő viselkedésének a hatásait ránk nézve, és megtanuljuk kezelni azokat, tehát
Tehát a terapeuta az segít majd neked megtalálni az utat újra önmagadhoz. Következő nagyon fontos pont, önállóság és a függetlenségnek a fejlesztése. Próbáljuk meg, tehát ezzel gyakoroljuk, hogy önálló döntéseket hozni, és mindenképpen függetlenedjünk a szülő befolyásától. Ez természetesen magában foglalja az anyagi függetlenség elérését, saját életcélok, a karriernek a kialakítását, tehát úgy gondolom, hogy az anyagi függetlenségnek a megszerzése ez különösen fontos, mivel, mint a videóban már említettem, a narcisztikus szülők gyakran használják a pénzügyi kontrollt, felnőtt korban is egyfajta manipulációs eszközként, tehát a saját karrier, az életcéloknak a meghatározása segít abban, hogy felfedezzük, hogy kik is vagyunk tulajdonképpen valójában, és milyen irányba szeretnénk haladni az életben. Tehát fontos, nagyon fontos, hogy olyan célokat tűzünk ki magunk elé, amelyek nem a szülő elvárásain alapulnak, hanem a saját vágyaink és a saját értékeinket tükrözik. Az önálló döntéshozataloknak a gyakorlása segít megerősíteni az önbizalmunkat és a saját képességeinket, amelyek úgy gondolom, hogy elengedhetetlenek a független élethez. Az önállóság fejlesztése során érdemes lehet itt megemlíteni azt, hogy új készségeket kell tanulni, ezek pedig növelhetik az önálló életvezetési képességeinket. Az önismereti munka, például a meditáció, naplóírás, ezek szintén segíthetnek abban, hogy jobban megértsük önmagunkat és a saját szükségleteinket, így könnyebben el tudjuk különíteni a saját igényeinket a narcisztikus szülő befolyásától. Továbbá tudatosítsuk ezeket. Tehát először is tudatosítsuk a manipulációt. Tehát fontos felismerni és tudatosítani, amikor a narcisztikus szülő az valamilyen módon manipulálni próbál minket, tehát ezzel a tudatossággal könnyebben ellenállhatunk a befolyásolásának. Tehát ne feledd, hogy itt minden róla szól, és azt kell, hogy mondjam, bárhogy is fáj, de semmi sem szól rólad, tehát ő nem nézi a te igényeidet, nem nézi a te érzelmi állapotodat, nem vesz figyelembe semmit veled kapcsolatban, csak a saját önös érdekei az, ami vezérlik a saját narcisztikus ellátmányának a beszerzésére, tehát erre irányul mindenféle akciója veled kapcsolatban. Kettesne, keressük a szülő jóváhagyását, tehát fogadjuk el, hogy a narcisztikus szülő az valószínűleg soha nem fogja teljes mértékben jóváhagyni a te döntéseidet, tehát tudatosítsd azt, hogy nem lehet neki megfelelni, tehát mindig találni fog hibákat benned, tehát magában természetesen nem fog soha semmiféle hibát találni, hiszen egy narcisztikus az egy túlkompenzált énképpel rendelkezik, egy hamis énnel, ami tökéletes minden szempontból. Te viszont egy felnőtt ember vagy, saját önálló élettel, saját önálló gondolatokkal, saját önálló döntésekkel. Most ismételni fogom önmagam, de ez egy rendkívül fontos pont, tehát tanulj meg nemet mondani, tehát a nem szó használata az kulcsfontosságú, és hát már említettem itt korábban a videóban, de ez rendkívül fontos, így most ismételni fogom önmagam, tehát tudatosítsd ezt, tehát tanulj meg nemet mondani. Ha a narcisztikus szülőnk valami olyasmit kér tőlünk, ami ártalmas, vagy abszolút nincs ehhez kedvünk, amit kér, akkor egyszerűen csak mondj neki nemet. A nemet, ez a lényege, hogy ezt nem kell megmagyarázni. A nem, az nem, és kész. Az, hogy ő ezzel mit kezd, és nem fogadja el, mert nem fogja elfogadni, hanem majd meglátod, hogy különféle manipulatív technikákba kezd ellened, oké, de ez már az ő dolga, és nem a tiéd. És ez nem téged minősít, hanem ez őt minősíti. Saját érdeklődési körök és hobbik, tehát találjuk meg azokat a tevékenységeket, amelyek boldoggá tesznek minket, és amelyekben úgy érezzük, hogy végre kiteljesedhetünk teljesen anélkül, hogy a szülő az befolyásolhatna bennünket. Tudatosítsd magadban, hogy jogodban áll boldogan élni, és jogodban áll azokat a dolgokat csinálni, amiket te szeretsz, és amik téged feltöltenek. Ezek a lépések, ezek segíthetnek abban, hogy függetlenedjünk a narcisztikus szülőtől, és egy önálló, boldog életet élhessünk. Fontos, hogy ne féljünk segítséget kérni és megtenni a szükséges lépéseket a saját mentális jólétünk érdekében. Tehát ha úgy érzed, hogy nem megy egyedül, nem megy a rokonokkal, nem megy a barátokkal, akkor mindenképpen kérd szakember segítségét, aki segíteni tud neked, ez abszolút nem szégyen. A legjobb módszer egy narcisztikus szülővel szemben természetesen, mint már elmondtam, a no contact, tehát a teljes kapcsolatnak a megszakítása lenne,
de ha valamiért, valamilyen okból kifolyólag ezt nem tudod kivitelezni, akkor próbáld ki ezeket a módszereket. Remélem, hogy ezzel segíthettem. Ha informatívnak találtad a videót, akkor pedig nyomj egy lájkot rá. Csatornámra nagyon sok videó van már feltöltve, több mint 300. Lehet, hogy valamely kérdésedre megtalálod a választ. Nézz szét, én köszönöm a figyelmet.